This is like a Japanese way to thank you for the the food. Thank you. Yeah, like itadakimasu. Itadakimasu. Megérkeztünk japán horgásztúránk következő állomáshelyére Massa barátom segítségével, amely nem más, mint a Kawaguchi-tó, a Fuji hegy lábánál. Ez egy hihetetlenül szép környezet, biztos, hogy benne van a 3 legszebb díszlet között, ahol valaha a világon horgászhattam már. A Fuji hegy körül összesen 5 nagy tó található, ezek közül a Kawaguchi, amelyen most vagyunk, ez a legnagyobb. Alapterületét tekintve több mint 550 hektár. Mi csak egy kis részletét látjuk ennek a tónak, a további része a hegyek között bújik meg, a partvonala több mint 19 km. Ez a japán pontyhorgászok első számú célállomása, igazi pontyos mekkája. De nem csak ők, hanem a külföldről ide érkező pontyhorgászok is előszeretettel választják ezt, hiszen ebben a környezetben pontyot fogni nem csak hogy elképesztő érzés, hanem igazi kihívás is. Nagy méretei miatt nagyon nehéz megtalálni a halakat, változatos a mélysége, és igazából a kristálytiszta víz pedig egyértelműen tovább nehezíti az óvatos pontyok megfogását. Azok, akik itt horgásznak, azonban döntő többségük, akik pontyra horgásznak, szinte kizárólag a bólis technikával próbálják ezeket a szép halakat megfogni. Tudomásom szerint itt még nem készült olyan film, ahol féder technikával veszik üldözőbe az itt élő csodálatos halakat. Talán ebben mi lehetünk az elsők. So Gabon, yesterday we arrived at Lake Kawaguchi, and you see around the Lake Kawaguchi and see the many people fishing it for the carp. And you see in the Japanese fisherman's carp style, the bait and tackle. I'm very exciting, and what you can catch in this area for your style of carp fishing. Okay, Massa, we will see. Yes. Let's go fishing. Let's go fishing. Ó, mekkora hal volt itt, hallott, pont közben láttam, hogy fordult.
Jó, de jó kapása volt, nem tudom mi lesz ez. Bármi is lesz, a Kawaguchi tóból kifogott első halacskám, már hogyha szájba kerül. Hopp. Nigoi. Nigoi-goi? Nigoi-goi. Nice size. A halnak a típusa Nigoi-goi. Én szerintem ez egy ilyen márna és ponty keveréke, de egy nagyon szép halacska. Az akadás az tökéletes, az úgy, hogy nagyon tetszett neki. Hálát adok az égnek, hogy itt lehetek, és ezt a gyönyörű halacskát kifoghattam. Bármi is lesz a nap hátralévő részében, minden percét élvezem. Köszönöm. A vadvízi horgászatok során, legyen az a világon bárhol is, megtanultam, hogy a helyválasztás rendkívüli módon felértékelődik. Itt van előttem ez a hatalmas, gyönyörű víztölet. Egyáltalán nem mindegy, hogy a parttól 20 méterre, 25 méterre, 50 méterre vagy még távolabb horgászok. A tegnapi napot teljes egészében információgyűjtésre szántuk, körbejártuk az összes lehetséges horgászhelyet, nagyon sok területet megnéztünk, és hatalmas segítségünkre volt az információgyűjtésben, hogy pont tegnap került megrendezésre egy pontyfogó horgászverseny. Sok versenyzővel beszélgettünk, megálltunk, megnéztük a csaljaikat, végceléküket, és megkérdeztük őket, hogyan, miként horgásznak itt, ezen a víztöleten. Nagyon nem egyszerű itt halat fogni, ez már a tegnapi horgászversenyen is megmutatkozott. A több mint 40 csapat közül mindösszesen 10 csapat tudott értékelhető mennyiségű halat a mérőszágba tenni a nap folyamán. Megérzésem szerint itt a sikertitka az, hogy az adott napszakban hol kínáljuk fel, hova juttatjuk be a végzelékünket. Nagyon változatos a meder. Előttem is 5 métertől 15 méterig található a vízmélység. Egyáltalán nem mindegy, hogy végül is a hal találkozik-e az adott ponton az én végszerékemmel. Éppen ezért reggel a megérkezés után nagyon sok időt szántam, hogy feltérképezzem az előttem található mederszakaszt. A Longcast Method Feeder kosárból 65 g-os változat tökéletes volt arra, hogy egyben fenékmérőként is szolgáljon. Számoltam a kosár süllyedés idejét, és ez jól kirajzolta az előttem található egyre mélyülő mederszakaszt. Masszával átbeszéltük, és nagyon látványos az, hogy a part egy a 20-25 méterre van egy erőteljes törés. Már is megmutatom. Itt a vízmélység mindösszesen olyan 6 méter lehet. Ezt a kosár süllyedéséből tudom megállapítani. Ez a 65 g-os kosár durván 6 másodperc alatt ér mederfenékre. Viszont, hogyha ezen a távolságon túldobok mindösszesen 5 méterrel, akkor már 4 méterrel mélyebb vízben horgászok. Már hogyha itt fogok horgászni. Tehát egy erőteljes medertörés van itt. Ez a 30 méter körüli távolság már nagyon ígéretes. Viszont a tegnapi nap folyamán itt horgászó, bólis pontyhorgászoktól azt az információt kaptuk, hogy leggyakrabban a bóják vonalában, ez a parttól durván egy olyan 50-60 méter távolságba lehet jó pontyokat fogni. Mivel a mai napra már végre szép napos időt jósolnak a meteorológusok, így vélhetőleg, még hogyha reggel időszakban kint is van a partszéli viszonylag sekélyebb vízben a ponty, szerintem ebben a kristálytiszta vízben napközben a mélyebb vízterületre fog a hal visszavonulni, ezért inkább azt a távolságot választom. Ez alapján döntöttem el azt, hogy a parttól kereken 50 méter távolságba fogok edetni, és annak a környékét elsőként meghorgászni. Hát azért itt sincs kolbászból ám a kerítés, be kell látni, miközben egyik szemem sír, a másik pedig nevet. Ugyanis
Sikerült végre az egyik japán pontyfajtát horogra kerítenem, a nigoit, remélem jól mondom, de én ezt inkább ponty és bárna keverékének, hibridjének nevezném, miközben Massa barátunk egyértelműen mondja, hogy igen, ez az egyik japán pontyfajta, higgyük el. Oké, nagyon szép halak ezek ilyen 1-2 kilós halak. Amikor megérkeztünk, 50 méterre beetettem, és rá egy 2 oroszára ezek a halacskák olyan szinten elöntöttek, hogy kapást ért. Bármilyen csalit tettem fel, kizárólag ezek a halak jöttek. Miközben azért az eretés környéken láttam egy-egy nagyobb testű ponty fordulását, tehát valószínűleg itt voltak, vagy lehet, hogy most is itt vannak az eretésem környékén, de bármilyen csalit teszek fel, bármilyen taktikát próbálok kifundálni, egyszerűen nem tudok nagyobb testű halat fogni. De ebből a kis pontyfajtából legalább 30-40 darabot biztos, hogy megfogtam már a mai nap folyamán. Föl van adva a lecke, hogy milyen módon tudnám kiszelektálni, és végül ezek közül az igazán termetes, nagy nyurgapontyokat megfogni. Hát ezen vagyok most jelen pillanatban. Van még szűk 2 orosz a sötétedésig, meglátjuk, mit tartogat még a nap hátralévő része. Már nagyon el voltam keseredve, megmondom teljesen őszintén. A nap lassan lebukik a hegytetőn. Egyszerűen mai nap azt gondoltam, hogy úgy fog eltelni, hogy nem tudok akasztani, nem tudok fogni termetes pontyot. És hihetetlen, de itt van a horgomon egy igazán ígéretesnek tűnő, az eddigiektől biztos, hogy lényegesen nagyobb hal. Ha ez nem ponty, akkor beleugrok a vízbe. Fejest. Persze minden nehezíti a horgásznak a dolgát, de itt csak annak van esélye halat fogni, aki kitartó és türelmes. Nem vagyok egy izgulós fajta, megmondom őszintén. Sok ezer pontyot fogtam már, de ezt annyira szeretném megfogni, mint talán még egyiket sem soha. Itt valami hínálmezőt talált. Egy bizony ponty a javából. Okay. Istenem! Megvan a ponty. És persze, mi a csali? A fluoronált pelet. Hát ez hihetetlen. Istenem! Hát végre! Oh, nice one! Ez a csali. Hány földrészen húzott már ki minket a szarból. Azt a mindenit. Működik a feeder technika a Kawaguchi tavon is Japánban. Leírhatatlanul boldog vagyok. Hihetetlen nehéz peca, hihetetlen nehéz körülmények, és lám, végre sikerült fogni egy gyönyörű szép pontyot. Japánban, a Kawaguchi tavon. Good job! Thank you, my friend. I'm very happy. Feeder technique, very good. Thank you. Köszönöm szépen. Egy ilyen nagyméretű természetes vízterület eredményes meghorgászására alapvetően 2 módszer kínálkozik. Az első, hogy kiválasztunk egy szimpatikusnak vélt helyet, amely remélhetőleg a halaknak is szimpatikus, és néhány nap alatt olyan mennyiségű ejtetőanyagot juttatunk oda be, amely előbb vagy utóbb összegyűjti a környék halait. Ez lehet, hogy csak a második, harmadik, negyedik naptól kezd feléledni, de előbb vagy utóbb összeállnak ott a halak.
Na most erre nekünk sem időnk, sem lehetőségünk nincsen, így marad a másik módszer, amely nem más, mint a helykeresés és helyváltoztatás. Van még 2 napunk, a mai nap folyamán egy csendes öbölbe jöttünk be, amely a tegnapi helyünktől hát legalább egy 2 kilométerrel van bentebb. Ez az öböl is hatalmas nagy kiterjedésű, itt viszont szinte áll a víz, pedig most is fúj a szél, kint legalább 50 cm-es hullámok vannak a hídtól jobbra, ahol lényegesen nagyobb a vízterület. Itt viszont ugye ez az öböl a hegyektől védve szélcsendessé válik. A horgászversenyen az első nap, amikor megérkeztünk, itt is láttunk eredményes horgászokat, pontosabban volt itt egy olyan csapat, aki 1 darab pontyot biztosan fogott. Ezért választottuk ezt a helyet, hát ha még annak van társa. Ha esetleg ez nem jött be, nem működik, akkor holnap egy másik helyen próbálkozok újfent. A mai napot ugyanazzal a keverékkel kezdtem, ugyanazt az eredetőanyagot töltöttem a kosarakba, mint amit tegnap használtam, ami tegnapról megmaradt. Azonban be kell azt látnom, hogy ez sajnos ugyanúgy vonzza itt is, ezen a helyen is az apró kicsi nigói pontyokat, mint a másik helyemen. A tegnapi nap folyamán egy víz alatti kamera segítségével megvizsgáltuk, hogy mi történik a mederfenéken. Elképesztő mennyiségű apró halat vonz ez a kaja. Csak úgy cikáznak körülötte. Mindenhol ott van ez a sok apró nigói, közöttük néhány herabunával. Jó, ezek nagyon szép halak, de maximum 2 kilósak. Egyébként ez egy baromi jó féderes víz, tehát tényleg ide élmény lejönni, horgászni. A gyors, finom pecával rendkívül sok halat lehet fogni, de amikor az ember a sokadikat fogja már ki, akkor nyilván egy nagyobbra vágyik. Massza barátommal ezeket a tapasztalatokat átbeszéltük, és egy igazán pikáns, teljesen más jellegű ejtetőanyagot raktunk össze, aminek meg is lett az eredménye. Ennek a fajta horgászatnak be kell látnom, az egyik fő jellemzője a türelem, a türelem és a türelem. Nem lehet kapkodni, nem lehet 10 percenként újat dobni, egyszerűen ki kell várni, amíg a jó hal ide érkezik. És ha megfelelő csali van rajta, akkor meg fogja azt tenni előbb vagy utóbb. Nagyon nehéz kiválogatni a sok apró hal közül a számomra oly vágyott, termetesebb pontyokat. A hínálmezőből kell még valahogy kivarázsolnom. Most nagyon jó szolgálatot tesz a 4,20 m bot. Ezzel kellene magasra tudom tartani. És kibírom a hínálmezőből varázsolni remélhetőleg ezt a szép pontyot. Nem kérdés, ezek alak az utolsó lehelet, így küzdenek. Megakasztás után ugye ezt vagy balra, hogy itt tartunk most jelen pillanatban. Thank you. Thank you. Egy újabb gyönyörűség a Kawaguchi-tóból. Íme itt van az a keverék, amelynek az előző pontot köszönhetem. Azért szembetűnő az előzőhöz képest a különbség, nem csak a színében, hanem az összetevőiben van jelentős különbség. Míg ez az előző főként kukoricabázisú, sok különböző maggal dúsított, selyemhernyóbáb liszttel ízesített etetőanyag, addig ez egy durván halas etetőanyag, amelynek a fő bázisa a halliszt és az őrölt csiga. Igen, jól értik, őrölt csiga, de nagyon nagy mennyiségben. Olyan illata van neki, ami megforgatja az ember gyomrát, de hát, hogyha ez kell a halaknak, hát legyen. Ahhoz, hogy ez még tartalmasabb legyen, tökéletes módon passzol hozzá a Record Carp Stick Mix fekete tintahal ízesítésű változata. Ez kizárólag nagy szemcsés, darabos, süllyedő szemcséket tartalmaz, durva halas ízesítéssel. Valószínűleg azért is tetszik itt ez a kaja a halaknak, mert a természetes táplálékai között nem kevés csiga lehet. Temérdek van itt a parton kisodródva, ameddig a szemmel lát, kisebb-nagyobb csigaházak vannak a kövek között. Itt van egy csomó.
Tehát vélhetőleg ezt eszik, ezek a halak ezen nőnek föl. Az eredetőanyag mellett a csali is komoly változáson esett át, lényegesen meg kellett növelni a méretét ahhoz, hogy végre a kis halak szájába ne férjen bele. Sokáig óckodtam tőle, de elfogadtam Massa csoda boiliát, amelyet egy kis pop-up golyóval könnyítettem ki. Egy ilyen csali kombináció adta az előző pontyot is. Na ezt küldöm vissza újra a pontyoknak, de előtte természetesen megtöltöm etetőanyaggal. Az újabb ponty. Amikor így beleáll a bot, az bizony jó halat sejtett. Ez nem a kis ponty. Itt van már szép hal. Oké, ez is megvan. Oké. Jól működik ez a Longcast Method figyelkosárral is. Viszont ő már volt horgon. Működik ez az eredetőanyag és csali. Amióta ezt raktam a kosárba, egyetlen egy apróat sem fogtam. Talán már csak egyetlen egy dolog maradt hátra, amelyről eddig még nem beszéltem, az pedig nem más, mint az alkalmazott végszelékek. A kezemben tartom azt a boilis végszeléket, amelyet az első nap kaptam egy itt horgászó, híres japán pontyhorgásztól. Első ránézésre én nagyon durvának találtam ezt, de hamarosan megértettem, hogy mi a jelentősége. Ugye jól látszódik ezen, hogy kizárólag hámozott előkét használ, abból is mindösszesen 1 cm van lehámozva, ez ad némi látságot ennek a végszeléknek. Ez a merev előke egy speciális karabineres forgóban fújtatódik tovább, majd itt jön a szereléknek a további érdekessége, amely egy kb. 20 cm hosszúságú drótelőkével folytatódik. Ugye ez biztosan a mederfenéken marad, szinte oda tapasztja a végszeléket a fölötte található ólomnehezék segítségével, de ennek a feladata nem csak az, hogy a mederfenéken tartsa a legkritikusabb helyen a végszeléket, elaltatva ezzel a pontyok gyanakvását, hanem az, hogy a menekülő ponty, amikor az első megugrásokat a mederfenék közelében végrehajtja, akkor ne tudja a főzsnort vagy a dobóelőkét eldörzsölni az ajzat. Az első napi horgászat után azonnal megértettem ennek a létjogosultságát, hiszen valószínűleg a mederfenék pont úgy néz ki, mint itt a partvonal. Sok apró, kisebb-nagyobb kavics, kő, csiga, kagyló található, amely szinte eldörzsöli, elvágja kapás nélkül is a végszelék utolsó 1 méterét. Mindezeket megtapasztalva, illetve a kapott instrukciókat összegezve, a következő végszelékeket állítottam össze. A főzsnorom a Power Fighter 390 XXH boton 25-ös, ez folytatódik egy 20-as fonott dobelőkében, majd eljutunk a lényeghez. Az utolsó 1 méterre 45 libra szakítószilátságú fluorokarbon zsinort kötöttem. A fluorokarbonnak egyébként a sajátossága, amellett, hogy a vízben szinte láthatatlan, hogy rendkívül jó dörzsáló képessége van. Gyakorta stapabíróbb, mint bármelyik fonott zsinór. Az egyik végszelékemre egy 65 g-os Longcast Method figyelkosarat tettem. Ebbe csatlakozik a horogelőke. Ennek hossza megközelíti a 20 cm-t. Ez is egyébként egy merev, hámozható horogelőke, amelynek az utolsó 3 cm-ét hámoztam meg. A horog mindegyik végszelékemen egy 6-os méretű. A másik végszelék a használt kosárban tér el, amely nem más, mint egy 40 g-os pelletféder komplit kosár, mindkettő egyébként félfix rendszerű, azaz egy forgó segítségével meg van ütköztetve, de fárasztás során mindegyik elcsúszik egészen föl a felső forgóig.
Itt a reggel első pontja. Természetesen a tegnapi nap után hova máshova jöttünk volna, hanem oda, ahol sikerült végre 2 pontyot fogni. Ha ez akkora, mint amekkorának érzem, akkor egyértelműen az eddig legnagyobb hal van a horgomon, amit itt a Kawaguchi tavon akaszthattam. Az első erőteljes kirohanás után nagyon méltóságteljesen lassan úszik. Hihetetlen milyen erő van benne. Érzem minden egyes mozzanatát, megmutathatja a botocskám mire képes. Itt van már a part szélében, de ez a legveszélyesebb rész. Itt van a növényzet, a sekély vízben felnőtt hínármező. De ne félj, barátom, én vissza foglak téged engedni. Fú, sötét, fekete, gyönyörű hal. Nice. Good size. Very long. This is style of Japanese carp. It's very good size. Very good size. Ilyen egy hibátlan, gyönyörű, hatalmas Kawaguchi tóból kifogott nyurgaponty. Rendkívül szerencsésnek érzem magamat, hogy ilyen halat tartottak a kezembe. Fantasztikus érzés. Good job. Congratulations. Thank you, my friend. Nice size. Very good, nice size. Yes. Milyen fantasztikus hosszú. Szerintem ilyen 90 cm körül lehet. Hát ez valami csodálatos. Istenem, de szép vagy. Szépen lassan, méltóság teljesen elúszik. Horgászpályafutásom egyik legszebb és legnagyobb kihívással bíró tava a Kawaguchi tó. Örömmel mondhatom, hogy sikerült itt is az általam oly nagyon vágyott japán nyulgapontyokból fogni. 2,5 napot horgászhattam itt, és sikerült végül megfejteni a pontyfogásnak a titkát. Természetesen nagyon örülök annak, hogy foghattam szép, kisebb méretű nigoi pontyokat is, de az álmom, a vágyom az volt, hogy a kezemben tarthassak egy igazán nagy, kapitális méretű halat. Legalább egyet. És ebből megadatott nekem szerencsére több is, ami a lényeg, féder technikával. Ez a vízterület egyébként ideális a vadvízi horgászatokat is kedvelő féderhorgászoknak, hiszen számos a naplótestű hal él benne, amely egy intenzív, élménydús horgászatot biztosít. Ha pedig kifejezetten a tóban élő nagytestű pontyokat szeretnénk megfogni, annak is megvan a módja, mind ahogy ezt sikerült nekem is megfejteni. Nem kell más csinálni, mint a megfelelő végszeléket kiválasztani. Szükség van ehhez egy olyan etetőanyagra, amelyet a pontyok itt szeretnek. Nekem a kulcs, a megoldás a csigás etetőanyag volt, és végül, de nem utolsó sorban egy olyan csali kell, vagy csali kombináció, amely szelektálja az apró méretű halakat. Mi most elbúcsúzunk a Fuji-hegytől és a Kawaguchi tótól. Egy dologról nem szabad megfeledkezni. Ha valaki féderhorgászként boilie csalit használ, attól még nem lesz boilie horgász.